Basszunk neki. Ha jól megyünk, szponzorállam. Oké. Hogy neki is kurvára elbilleg a hátulja. Ugye ez a BMW-nél gyakori? Hát könnyű a segge az autónak. Aha. Ezt úgy szokták csinálni, hogy mindent megkönnyítenek, amit tudnak az autón, Aha. és utána azt visszapakolják a hátuljába. Ja, értem. Fasza lesz. Reméljük.
Mi van? Hát bazzeg! Úristen, ezt nekem találták ki. Ezt nem mondod komolyan. Bazzeg, ez kibaszott nagy! Úristen! Jézus Mária! Jézus Mária! Fú! Hú, bazzeg! Megjöttünk. Ez nagyon durva! De én... Fú! Basszeg! Ez kibaszott nagy! Jaj, hát... Erre fogom költeni az összes pénzet! Jó, Zoli, új gumik kellenének. Basszeg! Ez... Úristen! Úristen, bazzeg! Ez... Olyan, hogy... Hol kapcsoljuk ki? Hú! Hát hülye vagy? Ez... Azt kikapcsoltam el. Fú! Jó volt? Bazd meg! Mondom, ezt nekem találták ki. Úristen, hát ez brutál! Ez nagyon jó! Hú! Apám! Hát hogy gratulálják? Nagyon kemény vagy. Úristen! Igen, mert annyira... Az a jó! Bazd meg! Egyébként tényleg jó a PlayStation-ben, mert ahogy annyira visszajön a reakció benne, amit emlékszem rá, hogy amikor nagyon durva. Volt egy olyan, hogy amikor ment ide, éreztem, hogy Tehát a H8-as kategória versenyzőkre környezetesen rajta. Jóságos rajtszámmal Torma István, 801-esre Kiscsatár Imre, 802-esre Rikard Németőzet, 802-esre Bátrai Volán, 810-esre Németőzet, 850-esre Rikard Kolács Attila, 851-esre Kecskés Mion, 852-esre Tartos János, 853-esre Tartus Tamás, 854-esre Bárkás Csabi. Tehát jelenleg a pályán a H7-es és H7 plusz kategórián tartózkodik. Ha van egy olyan H7 plusz kategóriás versenyző, aki a harmadik érkezőt eljutotta, kérjük pályán a rajtunk. De arra adom a rájuk szeretettel a H8-as, H8 plusz kategória versenyzőit. Tehát a H8 plusz kategória versenyzőit, tehát kérjük pályán a rajtunk. De ez most egyébként jó volt. nagyon jó volt. Azt meg a békó, brutális. De én azon lepődtem. Az volt, hogy volt egy kanyar, hogy a végén volt egy olyan basszi, hogy olyan volt, mint ha én azt mondom, hogy belementem a pályába volt. Hát iszod a fekete aszfalton, hogyha úgy legyen az autó, nem Tehát a H8-as kategória versenyzőit megkérném, hogy pároljanak a rajtunk. H8-as kategóriában 80-asra Torma István, 801-esre Kiscsatár Imre, 802-esre Rikard Német József, 804-esre Bátrai Volán, 810-esre Német József, 850-esre Rikard Kovács Attila, 851-esre Kecskés Volán, 852-esre Bartos János, 853-asra Tartus Tamás, 854-esre Berkes Csabi. Tehát a H8-as kategória és H8 plusz kategória versenyzőit várjuk aggat szeretettel a rajta. A H9-es kategóriából 900-esre Tini Dániel, 900-esre Tóth Balázs, 905-esre Donyi Rihár, ők pedig kérjük fáradjanak a versenyautójukhoz, percben belül fordítani fogjuk. Jelenleg a pályán a harmadik lépkör folyik, pályán a H7-es, H7 plusz kategória versenyzőivel, illetve szeretettel várjuk a nagyban a H8 és a H8 plusz kategória versenyzőit is. Ahogy látom, szépen sorolkoznak a H8 plusz kategória versenyzői.
Megkérett minden H8 plusz kategóriás versenyzőt a pályázón a rajthoz. A H9-es, azaz a gyerek kategóriás versenyzőt pedig arra kérem, hogy pályázjanak ők is a versenyautóikhoz. A H10-es kategóriában egyidejűleg 8H8 plusz kategória versenyzőit várnak a rajtba. Illetve a gondolom H7 plusz kategóriás versenyzők a harmadik évkorú pedig pályázónak a rajthoz. Jelenleg a H8 plusz kategóriát várjuk nagyon-nagyon nagy szeretettel a rajtban. Rajtnál, hogy jól megyünk hozzá. Szembe, majd utána itt mit a rendőr?